Be- és kiviteli eszközök. Ezek az eszközök többnyire két külön eszköz egybeépítésével jöttek létre. Fejhallgató plusz mikrofon, szkenner plusz nyomtató, multifunkcionális nyomtató. Ezek között az eszközök között a legújabb az érintőképernyő, amely egyesíti a monitort, billentyűzetet és egeret is. Megint csak visszajutunk a mobiltelefonhoz. Leginkább ezzel terjedt el az érintőképernyős műveletek sora. Előtte nem olyan nagyon sok volt, inkább csak ilyen automatáknál, ehhez hasonlóknál, de a mobiltelefonnal ez elterjedt nagyon. Háttértárak. A háttértár egy olyan számítógépes hardware-elem, amely nagy mennyiségű adatot képes tárolni, és azokat a számítógép kikapcsolása után is megőrzik. Erre azért van szükség, mert a számítógép műveleti memóriájában csak ideiglenesen lehet adatot tárolni. Ennek tartalma a számítógép kikapcsolása után törlődik. A mai számítógépek legtöbbje digitális, azaz számokkal dolgozik. Minden adatot kép, hang és egyéb számokká alapítva kap meg. Így számokat dolgoz fel, és azokat kell, hogy eltárolja. A tárolóeszköz különböző mechanikai, mágneses, elektronikus és optikai elveken tárolják az adatokat. A különböző háttértárak közül nem fogunk mindent megnézni, ami sárgával van írva, azt nem. Mert hogy ezek már annyira elavultak, hogy olyan kis réteg használta, vagy speciális felhasználása volt, hogy nem nagyon érdemes róluk beszélni. De azért nézzünk meg, a feketével írtak közül jó néhányat. Nagygépes rendszereknél volt ez a szalagos háttértároló rendszer, manapság már nem olyan nagyon használják, nagy mennyiségű anyagot lehet rajta tárolni, viszont csak lineáris módon. Viszont itt meg kell említeni egy speciálisat, méghozzá a ugyan régi, de nagyon jó kis számítógép volt a maga idejében, a C64-es és az ő háttértára, ami egy sima kazettás magnó volt, alatta látjuk a kazettát is, amire szintén lineáris módon lehetett rögzíteni a programokat. Kicsit később gyártottak már direkt ehhez a számítógépes perifériához 2, 3, 5, 10 perces szalagokat is. Menjünk tovább. Papír alapú háttértár, ezt sem nagyon használják ma már, sőt mondhatjuk, hogy egyáltalán. Ugye bal oldalon a szalagosat látjuk, amit úgynevezett telexhez használtak, ez is egy halott eszköz már. Gyakorlatilag egy elektromos írógép volt, ami telefonvonalon továbbította az információkat. Ilyen lyukasztott szallagról, vagy lyukasztani lehetett a szallagra. Jobb oldalon egy lyukkártyát látunk, amely szintén ilyen mechanikus úton lett lyukasztva valamikor, nem használják ezt sem. Ez az úgynevezett QR kód, amit manapság különböző reklámcélokra használnak, általában okostelefonokkal lehet leolvasni a megfelelő alkalmazás. Merevlemez. A merevlemezes egységben több egymás felett elhelyezkedő, mágneses réteggel bevont könnyű fémlemezt helyeznek el. Az adatokat ebben az esetben író-olvasó fej segítségével lehet elérni. Minden lemezhez tartozik egy-egy ilyen fej, amelyet egy fejmozgató egységre szerelnek fel. Az állandó sebességgel gyorsan forgó lemezektől a fej kis távolságban mozog. A merevlemezek zárt külső borítása védi az adatokat tartalmazó lemezeket a külső mechanikai sérülésektől és a szennyeződésektől. A merevlemezes tárolóban elhelyezkedő lemezek fizikai felépítése sávokra, a sávok pedig szektorokra vannak beosztva. A merevlemezek nem egy szektort, hanem egyszerre többet kezelnek. A több egységből álló szektort klasztereknek nevezzük. A merevlemezeket a számítógép házába építik be, a hordozható háttértárolók bármelyik számítógépen felhasználható. A hajlékony lemez egy mindkét oldalán mágnesezhető réteggel ellátott műanyagból készült korong. A külső fizikai behatásoktól egy tok védi meg, aminek a belső oldala a nagyobb méretű lemezeknél filcborítású. A lemezt a használathoz nem kell és nem is szabad kivenni a tokjából. Az író-olvasó fejnek
és a lemezforgató mechanikának a megfelelő rések ki vannak alakítva, ki vannak vágva a tokon. 1971-ben megjelent az IBM fejlesztése a 8-szoros floppy lemez, amin 100 KB adat fért el. A mérete körülbelül akkora volt, mint egy pizza, a felépítése pedig évtizedekig követendő példa maradt. Egy vékony, kör alakú mágneslemez, amit kemény, négyzet alakú műanyag borításba zártak. A 70-es évek végéig nem változtattak a formán, a kapacitását viszont sikerült 1 megabájtig bővíteni. A 8-szoros floppy utódát az 525-ös floppy lemez. A felépítése és a működési elve gyakorlatilag megegyezett az elődével, a legszembetűnőbb különbség a méretben volt. Nagyon gyorsan ez a lemez lett az otthoni felhasználók elsődleges adattároló eszköze. A kapacitását nem sikerült nagy mértékben növelni, de 25%-kal így is több adat fért el egy ilyen lemezen, mint nagyobb méretű testvérén. A 3,5-es floppyt a Sony mutatta be 1980-ban. A régebbi 525-ös és 8-as floppiktól eltérően ennél a típusnál egy sokkal ellenálló, keményebb, fémmechanikával ellátott műanyag váz védte meg igen sérülékeny mágneslemez. A koron kapacitása 1,44 megabájtra nőtt, a 3-feles floppy nagyon sokáig uralta a piacot. Tartósága miatt az ipari alkalmazása is gyorsan elterjedt. Hosszú ideig a CD és a CIP meghajtókkal együtt alapfelszerelésnek számított minden PC-ben. Az Iomega 1994-ben visszatért a floppik alapötletéhez és piacra dobta a CIP diszkeket azzal a koncepcióval, hogy több adatot tudnak rajta tárolni, mint a 3,5-es floppikon, viszont jóval alacsonyabb áron adják, mint az írható CD-ket. Új fejlesztésű PET filmen tárolva az adatokat, és ezt hasonlóan a floppikhoz egy műanyag ház védte. Az első verziók 100 megabájtos kapacitással bírnak, de ez rövid időn belül 750 megabájtra növelték. Ennek ellenére a 2000-es évek elején, amikor a CD-lemezek ára esni kezdett, a felhasználók kiszerelték a chip drive-okat gépeikből. A mágneskártya nem feltétlen számítógép tartozék, de mindenképpen kapcsolódunk vele egy számítógéphez, akár fizetünk vele, akár valami ajtón megyünk be, vagy bármi más olyan cselekményt csinálunk, amihez mágneskártya szükséges. A CD eredetileg hanganyagú tárolására lett kifejlesztve 1982-ben. A PC-k számára kizárólag olvasható verzióját a Philips és a Sony közösen fejlesztette ki 1985-ben, majd néhány évvel később ugyanez a páros dobta piacra az írható CD-lemezeket is. 1913. február 4-én újabb adathordozó tűnik el a süllyesztőben. A Sony bejelentette a minidisc lemezek gyártásának befejezését. Ezt használták régen ilyen minidisc zenehallgató eszközökben, amit most ugye az MP3-as lejátszók helyettesítenek. DVD. A Toshiba 1995-ben kezdte el az új szabvány fejlesztését. A termékfejlesztést a Philips és a Sony is támogatta, és a DVD gyorsan átvette a CD-k helyét az adattárolók piacán. A kapacitása kezdetben 4,7 GB volt, de ma már létezik 17,8 GB-os verzió is, bár ez az átlag felhasználók között nem terjedt el igazán. A Blu-ray lemez 2006-ban indult hódító útjára, és egy konzorcium tulajdonában van a szabvány. A CD-vel ellentétben egy kék-lila lézert alkalmaznak az adatok írására és olvasására. Jelenleg kétféle lemez van a piacon, a 25 GB-os és az 50 GB-os verzió, és a tervek, valamint az eladások szerint lassan, de biztosan átveszik a DVD-k szerepét. A pendrive egy USB csatlakozóval egybeépített flash memória. Némelyik képes 10 évig megőrizni az adatokat, és 1 millió írás-törlési ciklust is kibír. A modern operációs rendszerekkel szabványos USB szabványt használja. Önállóan nem képes adatcserére, csak személyi számítógépre vagy a megfelelő csatlakozással ellátott író-olvasó egységre csatlakoztatott állapotban
arról vezérelve. Íme a pendrive felépítése, ha szétszereljük, akkor így néz ki. USB csatlakozó, vezérlőmodul, ellenőrzőpontok, a flash chip, egy kvarc oszcillátor, LED, írásvédelmi kapcsoló és egy második memória chip. Kártyaíró olvasó. Fényképezőgépbe, mobiltelefonba, digitális képkeretbe és egyéb más eszközbe tehető kártyák írására, olvasására szolgál. Manapság egyre jobban terjed az úgynevezett felhő alapú háttértár. Itt kettőt említünk meg, a SkyDrive-ot és a Google Drive-ot. Akinek van postafiókja, automatikusan kap hozzá némi tárhelyet, és ezt bővíteni kívánja, akkor vásárolni kell hozzá. Nagyon biztonságos háttértár, folyton karbantartják, átírják, nem járhat adatvesztéssel úgy, mint mondjuk egy DVD vagy egy írt CD.